A következő kérdés Schilling Anikótól érkezett. Fagyaszthatóak-e a krémek? Elsősorban az alapkrémre és a szilkire és a habkrémekre lennék kíváncsi. Zárójelben megjegyzi, hogy alapkrémet betöltésre használna, a habkrémet csokoládés alapú ért ez alatt. Tehát ha ezek fagyaszthatóak, akkor mi a legjobb folyamata az újrafelhasználásnak? Mert hogy alapkrémet már próbált Anikó fagyasztani, de nagyon kásás lett. Annyi a csokolád és habkrémre nem emlékszem, meg tudod nézni, hogy ott van az eltarthatóságban, hogy fagyasztható egyszerűen. Hú, én ezt most nem, mert hogy nekem meg nincs hozzáférésem. Akkor megnézem gyorsan, jó? Jó, persze. Az alapkrém az fagyasztható, vagy csak annyira, hogy betöltés, amíg... Csak betöltés idejére menni, az ilyen fél ikrás órára. lesz és kásás. Ja, én az epreset csináltam úgy is. Ja, Istenem, hát ikrás, hát az még dolog, hogy ikrás, de hogy olyan lett az íze, Úristen! Mindjárt. Megváltozott a kémiailag az egész, ilyen szálas lett, ilyen szerintem a csóknál meg. Nagyon kemény. Hát nem, hogy dobjam otthon a szemétől, mondom, biztos, hogy jók megeszik, de szerintem még ők se ették meg. Azt tényleg nem lehet fagyasztani. Izelnek a biotyúkjai. Meglátnak, szaladnak. Igen. Na, szóval akkor lehet-e fagyasztani ezeket a krémeket? Melyiket igen? A szilkékot bevonó krémet lehet fagyasztani, nagyon-nagyon jól bírja, tehát a maradékot, amit épp nem használsz fel, csomagold foltpakba légmentesen. Tehát én úgy szoktam csinálni, hogy kiderítem a foltpakot, ráhalmozom a krémet, és akkor becsomagolom ilyen kis batyú formába, ellaposítom, és akkor mehet a fagyasztóba. Amikor újra szeretnéd használni, akkor előző nap lehetőleg, használat előtti nap, vedd ki, tedd át hűtőbe, és nagyon szépen ki fog olvadni, és akkor utána pedig használat előtt kiveszed a hűtőből, felkockázod egy éles késsel, minél apróbbra, mint mondjuk, hogyha vajat szeretnél puhálagúra habosítani, melegíteni, fölkockázod minél apróbbra, egy tálba berakod a mikróba, és pont úgy fog reagálni kiolvasztásnál, mint a felmelegítésnél, mint a vaj, tehát ha túl sokáig hagyod a mikróba, akkor folyékony lesz, akkor aztán hajajaj. Folyamatosan ellenőrizni kell, tehát mondjuk mi úgy szoktuk, hogy 30 másodpercbe berakjuk a mikróba, aztán átkavargatjuk, aztán újra, tehát max. 30 másodperc, és akkor nem tud nagy baj történni, és amikor már ilyen puha állagú, akkor turmixgéppel, kézimixerrel áthabosítjuk, és használatra kész. Többször is visszafagyasztható, tehát bármennyiszer vissza tudod fagyasztani. Nagyon szeretjük. Nálunk például mindig van a fagyasztóban készen szilkikót burkolókrém, hogyha esetleg hirtelen van rá szükség, akkor kivesszük és tudjuk használni. Az alapkrémek azok meg csak a betöltés után azt a fél órát bírják a fagyasztóba. Tehát azt nem lehet a maradékot, vagy hogyha elkészült és nem használjuk fel, azt nem lehet berakni a fagyasztóba hetekre, tönkre megy. Tehát a kiolvadás után borzasztó állapotba kerül. Igen. És akkor a csokoládés alapú krémekről... Egyáltalán, ha ez a csokolád és habkrém volt? Igen, nem konkrétan ez. Általában az ilyen tejszín alapú, meg amiben zselatin is van, tehát azok nem jól viselkednek a fogyasztás után, a kiolvadás. Viszont hűtőben 5-7 napig eláll. Ami nagyon jól fagyasztható például, ezek a ganázs alapú krémek. Igen. Tehát ez a étcsok és tejcsok és fejcsok is elkészíted, hogyha van maradékot, berakod a fagyasztóba, foltpakkal lefedett tálba, vagy eleve már a foltpakra halmozod és becsomagolod, és amikor használni szeretnéd, akkor kiveszed hűtőbe, rakod, ott kiolvad, és utána pedig hagyod szobahőmérsékleten megpuhulni, azért, hogy be tud tölteni a tortába, vagy mikróba teszed fél percekre, és akkor nagyon szépen felpuhul. Igen.